Sziasztok! Köszöntelek benneteket a Szofi főzős vlogján. A mai nap egy lekvárt fogok készíteni, amit láttátok a fotókat, méghozzá egy cseresznye lekvárt. Cseresznyekompót már fent van, most a cseresznye lekvárt mutatom meg nektek. Tartózítószer-mentes, bár egy picit citromsavat raktam bele, a színe kedvére, hogy megmaradjon a színe. Nyilvánvalóan egy picit az ízébe is belejátszott, de túlságosan nem. Mert ugyan bebarnul a cseresznye, miután kihűl, tehát hiába főzöd meg lekvárnak, bebarnul. Kell egy pici valami, és ez a citromsav, amit én használok. Ez aránylag nem annyira kémiai dolog, mint a szalicél, vagy az ilyenek, úgyhogy ezt lehet használni, szerintem. Összetúrmixoltam, miután így megfőztem, tehát előtte való nap lecukroztam, kimagoztam, megtisztítottam és lecukroztam, és ma főzöm meg, ami azt jelenti, hogy körülbelül 24 órát állt a hűtőben. És a cukorban, ami a lényeg. Szépen a bottomixen letomixolom, ez már az akkor, amikor jól megfőtt a cseresznye, tehát már gyakorlatilag villával is szétnyomható lenne. Kicsit letomixoltam, picit főztem még, picit veszek ki belőle egy tányérra, megkóstolom, miután fölfogom, megkóstolom az ízét, hogy elég a cukor bele, azért tányérra veszem, hogy minél gyorsabban kihűljön, mert hideg állapotba kell megkóstolni. És utána még egy paradicsom passzírozóval átpasszírozom, hogy a héja fent maradjon, és így sokkal szebb az állaga a lekvárnak. Én ugye nem használok jamfixet, de ez legalább úgy össze fog állni, mint a jammel készített, vagyis a jamfixel készített lekvár, vagy jam. Egy pillanatra elakadt a szavam. Nos, tehát itt nem sok maradt fent, tehát csak a héja maradt fent, de nagyon pici, egy evőkanálra való héjat dobtam ki gyakorlatilag, semmi más. Bár ugye ez a mi cseresznyefánkról való, ami nincs permetezve, és a körülötte lévő dolgok sincsenek permetezve, mellettünk egyik oldalról erdő van, a másik két hátsó kertet és a mellettünk lévő másik oldalt pedig nem is művelik, tehát amennyire bio lehet, annyira bio, hát aztán, hogy fölülre ugye mi érkezik, azt nem tudjuk. Na a lényeg az, hogy megkóstolod, és akkor még, ha kihűlt, akkor megízleled, hogy mennyire édes, és még tehetsz hozzá cukrot akár, hogyha esetleg kevés a cukor bele. Az üvegeket, azokat mindig hideg vízbe állítjuk bele, a hideg üvegeket hideg vízbe állítjuk bele, és utána gyújtunk alá, és szépen a kettőt, a vizet és az üvegeket melegítjük fel. Ezt mindig elmondom minden egyes videómban, de lehet, hogy már unjátok is, de ez fontos azoknak, akik újak, hisz egy tanoda vagyunk, és így megelőzhetjük a problémákat, a baleseteket és a bosszúságokat. Tehát hideg a víz, hideg az üveg, és szépen lassan felmelegítjük, és mikor melegek az üvegek, formál majdnem a víz, ugye beleraktuk most a tetőket, és azokat szépen is csiráltalanítjuk így, és forraljuk még egy kicsit a lekvárunkat, utána lezárjuk, és szépen egy célzott eszközzel, amivel ugye nem össze-vissza, nem egy hatalmas nagy merőkanállal kell, amikor ilyen pici üvegekbe rakosgatunk valamit, hanem van nekem ennek a kis merőkanálnak egy csőre, látjátok, és azzal helyezem bele a lekvárt az üvegbe. Ha fém az merőkanálatok, mint nekem is, akkor vigyázva használjátok, hisz a zománcozott edényt tönkre teheti, és jók ezek a zománcozott edények, főleg ilyen dolgokra, úgyhogy inkább vigyázzunk rá, meg nem beszélve arra, hogy elég drágák is. No, és jó zománcozott edényt már elég ritkán lehet kapni. Kivesszük a vízfürdőből ezeket az üvegeket, amik már tele vannak, egy nedves konyharuhára teszem rá, és azt szoktam csinálni, hogy kiveszem csipesszel a tetőt, és két oldalát fogom csak meg, nem nyúlok bele a tetőbe, szépen rárakom az üvegre, és a két ruha segítségével rászorítom, és fordítom. Ennyi az egész, így is kihagyhatod hőni, le is takarhatod, bedunszolhatod, ahogy kedved van, de ez már így, ha így kihűl, így is tökéletesen áll akár évekig. Úgyhogy sok sikert kívánok hozzá, kövessetek, írjatok, és iratkozzatok fel, és
Ha megkérlek benneteket a Facebookon is kövessetek, mert már nem sok kell ahhoz, hogy egy más stádiumba kerüljünk a Facebookba, könnyebben tudjunk reklámozni magunkat, és vannak az élőadások, abba is telefonáljatok be, és vannak a tanfolyamok, jelentkezzetek arra is. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!